A Magyar Szocialista Párt annak ismeretében jelölt, hogy meggyőződésem és programom szerint pártatlan elnök kívánok lenni, aki fő feladatának az ország és a nemzet egészének szolgálatát, a közös nemzeti érdekek következetes képviseletét, az alkotmányos rend tiszteletbe tartását és védelmét tekinti. Kötelességemnek tartom a demokratikus értékek melletti egyértelmű kiállást, elutasítom a nemzeti és vallási hovatartozás alapján történő megkülönböztetést, és tűrhetetlennek tartom az emberi méltóság megsértését bármilyen hivatkozással. Nem lehetnek a politikai irányítói közömbösek a fogyatékkal élők súlyos gondjai iránt. A köztársasági elnök feladatát e területen abban látom, hogy a társadalom lelkiismereteként hívja fel a figyelmet az emberek jelentős csoportjainak nehéz vagy kilátástalan helyzetére. A Magyar Köztársaság elnökének kötelessége állást foglalni a teljes foglalkoztatottságról, mint elérendő célról. Számomra a nemzeti egységnek két egyaránt létfontosságú eleme van. Az egyik a belső nemzeti egység erősítése. A magyar társadalom szétszakítottságának oldása. Szörnyű dolog az, hogy a mai magyar közbeszédben a vesztes, a lúzer gúnytárgya. A köztársasági elnöknek éppen a vesztesek oldalán kell állnia, mert ez nem valamiféle szégyen, vagy ha szégyen, nem azoknak szégyen, akik vesztesek. Különleges hangsúlyt kívánok fektetni a szomszédországokkal és a határon túli magyarokkal való kapcsolatokra. Két rendező elvet tartok fontosnak. Az egyik az európai határok megváltoztathatatlanságának doktrínája, a másik viszont a gyámkodás nélküli felelősségvállalás a határon túli magyarok iránt. Képzeletemben én olyan Magyarországot látok, ahol működő demokrácia és esélyegyenlőség van, ahol gyors és fenntartható fejlődés bontakozik ki, nem téve tönkre a környezetet, ahol öntudatos, büszke és sikeres emberek élnek, és egy humánus, toleráns és mosolygó Magyarországot kívánnak megteremteni és építeni. Együtt kell dolgoznunk ezért a konstruktív és mosolygó Magyarországért. Köszönöm szépen a figyelmüket!